Igazi különlegessége volt a napnak a hajdúszoboszlói Wing Chun Kung Fu iskola fellépése, melyen az apró nép ovisai is megmutatták a kínai harcművészet néhány gyakorlatát. Megy, ez nagyon jó, megfelel egy gyors. 5, gyerünk, 4, 3, 2, 1, rendben. Ma bemutatunk pontkesztyűzést, meg önvédelmi gyakorlatokat, meg még megcsináltuk a bemelegítést, meg azért szeretek kungfura járni, mert a vizsgán kapunk kungfus pólót. A Wing Chun Kung Fu nem csak a fiatal felnőttek, de az óvodások körében is egyre népszerűbb, mondta Bányász József, azaz Szifu. Az ovisoknál ott külön gyerekcsoport van, mert nekik egy kicsit másabb a tananyaguk. Alapvetően nekik először az alaptechnikákat, az alapdolgokat kell elsajátítani, ütéseket tanulnak meg, illetve a Wing Chunnak azon részét, amik még viszonylag egyszerűbbek, kicsit több idő van nekik hagyva, de ugyanazokat a technikákat tanulják, mint a felnőttek, csak lassabb tempóban. Napjaink harc